Szia, apa, hol van Cancun? Cancún? Nem, Cancunnak hívják. Mexikóban miért? Oda kéne menni karácsonyra Betty néni helyett. Mit olvasol? Ez egy sportújság, főleg úszónők vannak benne. Jake, gyere vissza! Most boldog vagy? Volt pár jó pillanatom, de elmúlt. Jake, ülj le. Rosszat csináltam? Nem, csak az teljesen érthető, hogy érdekel a női test. Akkor jó, megyek. Állj! Nem, beszéljük meg ezt a dolgot. Nem zavar, hogy ilyen képeket nézegetsz, de tudnod kell, hogy mit jelentenek. Arra én is kíváncsi vagyok. Jól van. Először is, az igazi nők nem így néznek ki. Ezeket a képeket manipulálják, hogy a nők tökéletesnek látszanak, pedig nem azok. Elnézést, de én már láttam azt a nőt, és ő az volt. Azt akarom elmagyarázni Jake-nek, hogy az átlagos nők nem így néznek ki. Miért nem olyanokat használnak? Mert az átlagos nők miatt senki nem vesz újságot. A lényeg az, hogy ezek a nők háromdimenziós lények, és nem csak szexuális tárgyak. Ezért vannak 4 kézláb a szörfdeszkán. Befejezted? Nem, szerintem igazságtalan vagy. Mind keményen dolgoztak, keveset ettek. És sok pénzt költöttek arra, hogy szimbólumok legyenek. Csak ez a cici belekerült 10 lepedőbe. Ilyet lehet venni? Köszönöm, Charlie. Vannak nők, akik szeretnének nagyobb kebleket, és ezért elmennek egy plastikai műtétre. Miért? Azt hiszik, ha nagyobb jobb. Azt látom. De az a fontos, Jake, ami az emberben belül van. Látod? De ez a tanulság. Érted, amit mondok? Azt hiszem. Biztos? Nincs semmi, ami miatt szégyenkezni kéne. Akarsz kérdezni valamit? Csak egyet. Ki vele? Visszaadod az újságot? Gratulálok, Ellen. Kiölted a szépséget a cicikből.